Sziasztok! Elérkeztünk tehát az utolsó állomásra. Ezúttal egy szintén komplex, tradicionális csikung gyakorlatsort mutatok be, amit még Kapecska Attilától, a Szingyicsűen kung fu irányzat hazai nagymesterétől tanultam 2014-ben. A hagyomány úgy hívja ezt a gyakorlatot, a hosszú élet csikung. Úgy tartják, hogy aki minden reggel megcsinálja ezt a gyakorlatot, annak nagyon hosszú élete lesz. Mutatom is. Ebben a videóban azonban már egyáltalán nem fogok instruálni, sem a légzés, sem a mozgás, sem a vizualizáció terén. Az előző 7 videó alapján próbálj meg magadtól rájönni, mit hogy kell csinálni, illetve kísérletezd ki, hogy neked személy szerint hogy esik a legjobban végezni ezt a gyakorlatot. Próbálj befelé figyelni. Igyekezz meghallani, mit mond a saját belső intelligenciád, a belső radarod. A szokásos bemelegítő mozdulatok után most indul a fő gyakorlat.
Ez volt tehát a Hosszú Élet csikung gyakorlatsor. Kívánom, hogy ennek gyakorlása által neked is hosszú, minőségi életed legyen. Ugyanakkor én pedig hamarosan kiérek az erdőből, úgyhogy megköszönöm a figyelmedet ebben a videósorozatban. Ez volt tehát a mályvádi erdő csikung túra. Örülök, hogy velem tartottál, legközelebb találkozunk, addig is gyakorolj sokat!